Sziasztok! Én most csak annyit szeretnék mondani, hogy próbáltam bérelni egy szervert, és rájöttem, hogy nincs hozzá elég bányászélmém. És viszont pörgettem, és rögtön nyertem is, hogy ki nyert, azt meg tudjátok nézni a bányaközpontba, írjátok be Mesterem C bányaközpont, írjátok be a kódotokat és a felhasználó neveteket, és akkor nyomjatok rá mindjárt mondom, csak elment nekem is most a wifi, pedig most pörgettem nemrég. És akkor elfelejtettem, hogy mire kell rányomni. Extrák, arra kell rányomni, hogy extrák, és ott megtalálhatjátok, hogy kell pörgetni, valamint, hogy mondom, hogy ott lesz valami szó, és akkor ott lehet pörgetni, és van ilyen, hogy meghalap a kutya, még minden, nem tudom mi, nem tudom már, mert nem jegyeztem meg, és én most épp, hogy nyertem 300 B-t, 300-at, igen, jól mondom, és abból vettem 2 koronát, és nem akartam megvenni a ládát, mert meg akarom mutatni a barátomnak, hogy most van körülbelül 200 valamennyi bányászélmém, és akkor meg van koronám is, hát ezt megmutatom a barátomnak azért, mert neki fog tetszeni. Én csak ennyit akartam elmondani, de ha már így vagyunk, akkor csinálok már valamit, így a végére. Gondolom, itt sincsen wifi, ha nincs bekapcsolva. Na, most már van. De megmutatom nektek, mit néztem tegnap, hát nem ez az biztos. Az anyukám nézte. Amá. Ezt nem szeretem ezeket, mondjuk úgy. Na akkor beírom. Tegnap az előző videóban elfelejtettem megmutatni még egy valakit, akit nézek, meg még valakit, persze. Na. D-vel kezdődik, hagyok egy kis találka időt, azt írjátok meg, de az egyiket írom. Itt is van a segítség, mindjárt. Ebbe szerepelnek. Egyet elmondok, de a többit azt nem, csak 2 mondok el. Tudjátok, mind a 3 szereplőit elmondom, vagy ideírom. Itt is van Dogyandi, és akkor itt van Dogyandi mellett az, akit még szoktam nézni. Itt van. Ide írom. Nem. Inkább egy várás után jövök. Most már csendes a telep, mindjárt írom. Icebuber az egyik, ahogy látjátok. Na, akkor itt van a másik szereplőre, Valrusz. Na, szerepel benne Dogyandi, Icebuber és Valrusz. És az egyik videójukban vendégül látta a
videójukat. A Csabinyó meg az Alma. Mindjárt őket is beírom, de ők csak egy részébe szerepeltek. Na, Csabin. Na, ő volt az egyik részben, ahogy elmondtam. Meg. Ő szerepelt. Még. Na, akkor az volt a vicces, hogy az egyik részükben, amit tegnap néztem, 12. azt hiszem, vagy 13, vagy 11, amiben van egy lefordító a Varusnak az elején, és az olyan vicces. Na, az vicces volt, szerintem ez a videó ennyi lett volna. Lájkoljátok, és iratkozzatok fel, és sziasztok!